Az is biztos jó lenne. Mit csinál? Nézzek, mit csinál, leszáll a lóról a barom. Ez sok ész kellett. Who is it you? Who? Can I? Tell me. Öreg. Na, menjél már! Össze-vissza megy, nézd meg! Szia, Ed! Jó napot kívánok! Sziasztok, Provenék! Szia, kösz szépen a sírt! Feltoltad már godra a részeket. Kiváló oktatóanyag, hogy elkezdjek én is vele játszani. Proven 22, hey Proven 22 láv. Köszi szépen a sírt! Ez hogy nem ájult el? Lemasterizott az öreg? I hope you have said your prayers. Verrekke! Öreg úr! Go! Az kombó volt. Well. Ja, most már feltöltöttem, ezek lesznek az első videók, ami már megvan időbélyegezve rajta minden. Úgyhogy innentől így várható, hogy nem lesz 1 órásra vágva, hanem lehet, hogy így hagyom egybe majd a streameset, hogy 4 óra, viszont időbélyegezve lesz rajta minden, hogy mi hol volt. I want to know everything. Who you are, why you're here, and what you know about the ambushed wagon. You may call me Ulrich. I will tell you nothing more until you give me some assurances. Assurances? How about this? If you talk, I'll spare. Hát azért nem baj, de így jobb. Valamit kellett, ami... Mert nem éreztem jónak ezeket a videókat, amiket feltöltöttem, azt így most már jobb. I have been at the other end of the sword. More times than you can count. Ugye a questek kezdete, meg a bandita harcok, ilyeneket meg időbélyegeztem rajta. De minden játéknál ezt fogom csinálni. Ugye azt az időt, hogy bespórolok azzal, hogy a videót összevágom órás részekre, azt helyett inkább betegelek rajta mindent. Just as you are. Unlike you, I'm not a criminal. You believe that the forging of money is an honest trade? I've got nothing to do with that. I'm not a forger, I'm the one investigating them. What? What are you saying? Igen, mert sokan csak mondjuk azért néznek meg egy ilyen végjátszás videót, hogy esetleg megtalálnak benne valamit. Így megtalálják. From who? Perhaps you might sheath that weapon so that we may talk eye to eye. If we do indeed have a common cause. Stand up.
It is true our meeting has not begun well, but if it is the truth that you are sent by Kobila, then we can assist each other. What do you mean? I found out many things, but there are still questions I cannot answer. And the last man who knew anything is now dead. What man was that? Mainhard, the merchant from Passau. Listen, I will explain everything to you, but first, I need you to do something for me. Azt mondja, mindent el fogom magyarázni, de először meg kell tennem neki valamit. You will introduce me to a certain person, and I will tell you everything I've learned. Who do you mean? Master Tobias Feyfar. If you truly serve Sir Radzik, then you must know him. I think I know who you mean. What do you want him for? I have here a written confession which tells how those forgeries are made, but I do not understand such technical matters. Master Feyfar, however... We'll definitely be able to make sense of it. And you'll give it to me, just like that? It seems I have little choice. This is the last lead I have. In the meantime, I will return to Sasau and see what I might learn there. Hát eddig láttam, ezután már nem úgy, hogy ez most új lesz teljesen. What's your name, anyway? I told you, I am Ulrich. Just Ulrich? It is enough. Because you look like a knight. They seldom have just one name. It is true, I have a horse, armor, a sword, and a shield. But there are many ways to acquire such things these days. As I am sure you know. So you're not a knight? I'm a trustworthy soldier in the service of a nobleman. That is all you need to know. Évekre előre készültem, mert hogy én. Ja, nem, a Angel. All right then, Ulrich. Let's leave it at that. Who are you working for? I understand why you wish to know, but this does not mean I am at liberty to tell you. That sounds a bit fishy. It is simply that my master does not wish to be revealed. And if we are to help one another, that is how it must remain. Tell me what you know about the false coins. Do you know Passau? It's a German city, right? Correct. A city of great wealth, where there are many merchants. Passau is a city of trade. All the currencies in Christendom change hands there. I see. And that would include Prague groschen? Some months ago, counterfeit groschen were discovered to be circulating there. They are made from copper plated with silver. The Passau alderman began to investigate and learned that a family of money changers was involved. They were bringing the forged coins in from Bohemia and sending back real ones. My liege lord is allied to the Passau alderman, so they requested that he deal with the matter. And so he sent you? Yes. He needed a man that he could trust absolutely. Okay. And what about that wagon? What happened there exactly? I followed Mainhard from Passau. I had reason to suspect a connection with Sasau. So they were transporting false groschen on that wagon? Yes. On their way here, they brought real coin. Groschen, forints, francs, and the like. But now, the sacks were full of counterfeits. What do you mean about the connection with Sasau? The matter was investigated in Passau, and the executioner extracted information from those who were arrested. They told him that the coins were made in a monastery. What, in the monastery itself? I cannot say. I know only what the Passau scribe wrote down in his reports of the interrogations. Why did you let them get here before attacking? I wanted to discover where they hand over their coins, which I failed to do. Besides, Mainhard had an armed escort, and they kept two busy roads,
and lodged at inns throughout their journey. Nem volt valami nagy fegyveres kíséret, hogyha egy öreg ember elverte őket. I cannot guess why he came here, but it was the perfect opportunity to strike. What happened on that track? I ambushed them. I took down 2, but that bastard man had cut the horses loose and rode away. What next? While I was chasing Manhag, those charcoal burners came and stole what they could. Before I could catch him, his horse threw him and he broke his neck. So we won't get anything out of him. Szóval akkor nem a lovag ölte meg a Manhartot, hanem a lova megvadult, ledobta a Manhartot és kitört a nyaka, az fasza. Gépi magyarítás volt, nagyon nem volt jó, azt persze, hogy leszettem, össze-vissza írkált mindent. Azt jobb angolul is. He is dead, of course. I know, but what did you do with his body? I buried it. He was a bastard. But I am not one to leave Christian remains rotting in the woods. I see. And where's his grave? He ran from the wagon uphill along the path to the north. Teljesen tükörfordított, ebben sok olyan szöveg van, ami tükörfordítva, nem a legjobb. I buried him behind it. And don't think I don't know why you ask. Robbing graves is shameful. That's not it at all. If you say so. Very well. I'll go and see Master Feyfar. Godspeed. I will wait in Szia Robi, jó reggelt, jó reggelt! Jó angolja van ennek a játéknak amúgy. Mi lesz egy Steel? Ne viccelj már, miért lenne Steel? Ezt én nyertem meg. Ebben semmi Steel nincsen, haver. Nézzük csak, mindjárt megnézem, hogy ez a shield ez mit tud. 133-as defense. Jó az, jó az. 17-es karizmával, fehér shield. A kardja az nem rossz. Robikám, minden rendben van, köszönöm szépen. Tolom neki gémet. 1000-re nyugodtan és türelmesen. Ez a fő, semmi más. Nálad mi újság van, hogy vagy? Hogy bírod a hollandos életet? Minden jó arra felétek? Asszony, gyerek, család, nem, nincs még? Közbe át kell mennünk. Hova? Hova kell mennem? De. Give Ulrich documents to Tobias Feyfar. De hol van a Tobias Feyfar? Master Tobias Feyfar. Ja, itt van lent. Látjátok már? Ja, itt van a rattályba. Oké. Vissza kell mennünk rattályba. Nem mondod, hogy egy hónapja itthon vagy, azt nem is tudtam. Na, hogy? Hát jó, hogy igazából ez nem faggatózás, mert hogyha akarod, beszélsz róla, nem. De hát akkor sajnálom, hogyha így alakult. Vagy hát igazából, ahogy neked a legjobb, úgy alakuljon. Ezt nem tudtam. Ó, itt egy láda, oda nézzetek. Verjárd, ne! Oké. A very hardos láda. Very hard. Very. Someone there, yeah. Semmi, én vagyok csak. Place at the wrong time. Hey.
Ez kapta rendesen. Nem. Nem látok? De gyere, te maradtál, csak véged van. Oda nézz. Egy. Kivédte. Ezt véd ki, haver. Kivédte. Kapta. Ezt is kapta, meg is halt. Van még egy. Engedd már el ezt az íjat. Ja, előved az íjat, utána meg letérdelsz, hogy meghíméljelek. Biztos, hogy nem. Milyen emberek ezek? Na hát. Most van vége egy csatának. Nyertem. Ja, hogy a külső céges munkahelyek között megszűnt a szerződés. Hát sajnálom akkor. Aha. Hát, és tervezel még azért visszamenni, vagy próbálni visszatérni, vagy valami? De figyelj, egyébként elismerésre méltó, mert kitartottál, ott voltál. Sokan egyébként nem bírják felvenni a fonalat külföldön, mert hogy dolgozni kell. Meg hát, ja. Oké. Látom még egy shieldet, passza. Kenyér, az most nem kell. Ezen mi van? Nem láncnadrág? Hát sajnos nem. Jó, abban így is jók vagyunk igazából. Szegény kutyákat sajnálom. Na, jó, ez jól alakult, igazából nyertem. Sérülésem nem lett. Viszont kéne javítani egyet. Tökéletes. Elkényelmesedtél? Na, annyira jó volt a sorod? Aztán itthon mik a tervek? Vannak tervek már? Vagy most pihenő van akkor? Kell innen kavarodni, mert az baj, nem tudom, hogy hol vagyok sajnos.
hogyha őszinte akarok lenni hozzátok. Oké, most már tudom, hogy hol vagyok, valamelyik folyónál. Lehet, hogy itt. Hűha. Kicsit nehéz lesz innen kikavarodni, de megoldom. Na, itt van valami híd. Jó, már tudom, hol vagyok, nagyszerű. Most már tudom, hol vagyok. Nem sokat sportoltam. Ja, értelek. Hát ott azért volt látnivaló, úgyhogy mégis a túrázás is egyfajta sport. Hát én egy ideje már nem edzek például. Mondjuk látszik is rajtam, de most így érzem jól magam, úgy vagyok vele, hogy pocakosodok el? Hát picit talán igen. Meg nem is azt, hanem ugye én jó nagy darab voltam, ment izmos voltam nagyon. Aztán azért az már nincs abszolút, de... De izomzatépítés amúgy is hálátlan egy sport. Abba hagyod, azt egy-két év alatt eltűnik. Vagy fogalmam nincs, hol vagyok ám. Hát így vagyok, persze. Hát majd, hogyha majd egyszer úgy érzem újra, hogy megint brutális akarok lenni, akkor majd megint elkezdek keményen edzeni. Most azért minek lejjebb brutális, hogy itt üljek a székbe itthon, érted, aztán streameljek, az tök felesleges. Igazából amikor úgy volt, akkor én nem álmodtam róla, hogy megcsináltam, azt meg volt. De úgy vagyok vele, hogy én már tudom, hogy én képes vagyok rá. Ennyi meg elég.
Ha már csecsed nincs valami, vonzani kell a nézőket. Hát az a pont nem vonzott szerintem egyébként, mert általában itt magyar mindig az megy, hogyha jobban nézel ki, vagy izmosabb vagy, mint a konditeremben mindig ez volt, de akkor kiutálnak. Akkor tudod, keresik ezért az ellenszenvet. Ez nálunk itthon az ilyen divat. Jó, persze nem mindenki ilyen. Na, valamelyik városban vagyok, ez már biztos. Még hozzá tudjátok melyikbe? Amelyikben van templom. Usicba vagyok talán? Ja. Azért drokkol, mert izéből játszok, hardcore-ba játszok, és azért nem mutat a térkép. De egyébként már tudom, hogy hol vagyok. Itt vagyok most fent ezen a részen. Úgyhogy igazából lefele kéne mennünk, pontosabban nem lefele, hanem erre. A térképolvasás az megy, csak mivel nincs rajta jelölés, hogy hol vagyok, és hogyha nincs támpont, akkor úgy igazából teljesen mindegy, hogy mennyire tudsz térképet olvasni, mert nem fogod tudni, hogy hol vagy. Iszok több folyadékot, mert fáj a fejem egy picit. Lehet, hogy attól már nem iszok eleget, vagy nem tudom. Ja, nincsen semmilyen irányzék, aha. Az biztos, hogy itt vagyok most, ezen a szakaszon-e. Egészen addig jól még felfedezel ilyen interesting szájtokat, csak mikor már nem fedezel fel ilyet, akkor vannak bajok. Az út az nem visz jó fele. Na, teljesen jó helyen vagyok. Most már tudom, hogy hol vagyok, abszolút.
Hát, ha itt lesz a lovag, lehet vele duelezni. Most térünk vissza rá tájba egyébként. Következő lovagi tornán megint részt veszünk, az lesz talán az 5. Hol a Kovács? Itt a Kovács, oké. Na nézzük csak. Most így megjöttünk. De várjál már, Kovács, menjen már dolgozni. Az a baj, hogy amíg nem kezd el dolgozni, addig nem lehet vele kereskedni. Tök érdekes. Oké, most már jó lesz. Csak pénz legyen nála. Nincs nála pénz. Nincs nála pénz. 25. Szia Toxic Jew, hello. Na milyen volt a nyaralás? Merre nyaraltál? Mesélj! We're getting there. Hát most már vissza nem pakolok a lóba, inkább megyek gyalog. Merre nyaraltál? Egyiptomba volt? Az tök jó. De gondolom repülővel akkor nyilván mi mással. Szeretsz repülni? Azt mondja, ezért úszva. Egyiptom, akkor jó sok mindent megnéztetek, gondolom. Voltatok ilyen piramis túrán is? Ja, repültem már én is egy párszor, ja, nekem sincsen bajom vele. A csillagkaput nem mutatták akkor meg, mi? A mocskok.
lost everything. My home, my family, my livelihood. Be merciful. Good. How's it going? Vincent. Itt könyörön megkérdezik, hogy milyen az élet Rattályban, az mekkora pufátlanság lenne. How does life in Rattai suit you? I suppose it was kind of them to take us in, but then they just left us to fend for ourselves. Nobody gives a damn about us. Good luck then. I had it all. Mindjárt ide érek. Carrots that'll make you and your family happy. Onions that'll make you cry. And garlic that'll keep evil spirits at bay. Bread. Rolls and pretzels. Igen? God almighty. Hát nem változott semmi. Most új challenge van, nincs káromkodás, nincs rage. Ez már a hatodik adás óta már tartom a fogadalmat. Számolom, tudod, mint az alkoholisták. Ennyi meg annyi napja. Úgyhogy egy chill van nagyon. Családbarát streamer lettem. Főleg amikor ilyen trepangokkal játszok, akkor az gyerekeknek való. Be is szoktam külön kapcsolni egyébként, hogy ajánlott a kölköknek. A fejlődés segíti a Trepang 2. Mindenféleképpen. Let's talk about the price. Well, we can try it. Anonimigréselő klubja. Nem, de látjátok, hogy tartom magam. Én büszke vagyok magamra. Aki más mond, meg hazudik. Flour, egg, salt, yeast. Let it bake a bit. You'll be able to feed the whole family with fresh Anonimigréselők. Hát túl sokra nem visz, mert attól, hogy rage-elek, a játék nem fog megváltozni, hogyha éppen adott szituációban nem úgy sikerül érvényesülni, hogy szeretném. Igazából erre kellett rájönnöm, hogy igazából mindegy. Na, 2500-ba kerül a ceremóniánál mész. Hát én megveszek egyet, aztán akkor meg lesz véve. Jó, és akkor ezzel fogok menni most. Egy darab shieldet eladok, meg eladom ezt a scardot. Do you want to get me in trouble? Don't try selling me stolen goods. Kiadod magadból, lemegy egy boss. De hogyha nyugodtabb vagyok, lehet, hogy előbb lemegy, amúgy. Vágod? Ha? Nem tudtam eladni, mert hogy lopott. Ahogy? Ajha. Ez mondjuk érdekes, na mindegy. Szikasod, hello! Na, nem is zavart káromkodás volt, vagy van sok más streamer, akinek annál inkább.
Egészen végig káromkodik, de te nem írhatsz be semmit. Ja, hát... Nem, én úgy vagyok, én most magammal szembe támasztok ilyen elvárásokat, hogy nyugodtabb legyen a stream, meg úgy jobban adatok figyelni. Igazából tőletek ilyet nem várok el, hogy most mindenki maga dönti el, hogy mit szeretne, meg hogyan. Úgy vagyok vele. Szia, Kövess. Well, we can try it. Mert észrevettem magam, hogy ideje ideges voltam, nagyon mindenen felrántottam magam, és nem úgy mentek a játékok, mert nekem sokkal jobban mentek ennél a gémek korábban, aztán most abba azért rendőrt megyek vissza. Valami nem sikerül, meg újra töltöm, aztán újra próbálom, azt ennyi. Na, pajzs meg mész akkor, srácok, ezzel megyek. Stringeren van és jobb kard amúgy. De miért jobb? Hát kinek mi a jó? Nekem ez jó, ami van. Nem tudom az melyik amúgy a Stinger. Pajzsos kardkombóval megyek. Rövid ja, hát de miért jobb? Igazából nincs olyan jobb szerintem. Hanem csak van egy olyan style, azt annyi. Ennél a kardnál nincs erősebb ennél a St. George-nál a longsword-ök között. Ugye számít az ereje. Jobb a szúrása. Miért hányos a szúrása? Ennek a szúrása 72-es. Ami meg hát jelenleg a legerősebb a gameben, én úgy tudom. God be with you. I've come for my winnings. All right. There'll be another tourney. We'll see. About betting. I'm glad. A nice little wager. Well, 79-es, igen? Akkor lehet, ja. Viszont a vágása akkor gyenge, gondolom. Gumicukrot vettél? Na. De régettem gumicukrot. 1000 éve. A vágás 47. Na de ez az, látod, hogy a kombóknak hát igazából a kombókból is a alapmúvok az mind vágásra épül, és egy-egy szúrás van. Tehát igazából teljesen mindegy, mivel játszol, mert nagyjából sokat nem számítanak itt a számok. Azzal játszol, amivel tetszik. Na, elvileg itt az emberem. Gyakorlatilag meg még sincs itt, várják, akkor most egy emelettel lejjebb van, vagy mi? Ha itt van-e? Megvan. Greetings. What do you need? Master Feyfar, I need to speak with you. I found out something about the counterfeit coin.
Did you really? Do tell. Close to Rovna, I came across a wagon that was transporting the false coins. Unfortunately, I came too late. Van két DLC hozzá, de azoknak... Hát van több DLC is benne, DLC küldetés. Turned out he was also after the forgers. Well, that is indeed unexpected. Tell me, what did he say? Hát érdemes kipróbálni, nem rossz játék. His name is Ulrich. He looked like a knight, but he refused to show his master's colors. Ulrich, you say? Could be anyone. Can you describe him? An older man with a moustache. But for all his grey hairs, he seemed pretty tough to me. Doesn't match anyone I've heard of. But then we don't even know if Ulrich is his real name. I asked him who his liege was, but he refused to tell me. We live in such strange times. Az lenne jó, hogyha be lehetne festeni az egész páncélt feketére. Nem látszana rajta a kosz. They take assumed names, hide their emblems, and sneak around the land like thieves. I got the impression he was hiding his identity because his master's at odds with Sir Radzig. That may well be. As a staunch supporter of the king, Sir Radzig has many enemies. He told me that the fake money was being taken to Passau in exchange for gold coins. Then that real money was being brought back to Hungaria. That would explain Mondjuk why ezek the Passau countermark. His master is allied with the Passau alderman, and they told him to sort it all out. I wonder who could be behind it all. He gave me these documents to show you. He seemed to think they prove he was telling the truth. They're the records of the interrogations in Passau, and some other things he said you'd understand better than him. Let me see. We, the aldermen of the city of Passau, interrogation held this day, put to pen by the questor. The place of origin is a monastery in the land of Bohemia. Which certainly confirms my suspicion that something underhand is going on in Sasau. Coin assay report. Copper core coated with amalgam. But this is interesting. Here's an outline description of how the forgeries are made. I'll have to study it more closely. We command Herr Ulrich to investigate and let no man stand in his way. This looks like the original safe conduct. It has the seal of the Passau alderman, but they certainly didn't pen this. How do you know? I recognize the hand. It's a Clement of Kaplitz, the high scribe of the Rosenbergs. Rosenbergek, kik azok? The Rosenbergs? Who's that? A rich and powerful family in South Bohemia. Burgrave Henry III is a great rival of our King Wenceslas. So what does all this mean? Well, it certainly explains why your knight is so mysterious. Anyway, we should be careful. And we shall begin our investigation. The documents show they use silver amalgam for coating copper fakes. That's a lead we can follow. What? Silver amalgam. It's produced from quicksilver and silver. Well, that doesn't sound like something just anyone can get hold of. You're quite right. You will go to Sasau at once. Look around the forges in the city. Someone must be working copper for them. I, meanwhile, will take counsel with Sir Radzig and then follow after you. Where shall we meet? At the inn on Sasau Market Square. God be with you. Oké, elvileg mehetünk is tovább. Azt mondja, hogy speak with Ulrich. Find out, jó. Ez Ulrichal kéne beszélnünk akkor. Várjátok, ennek még kell, hogy legyen egy része. Ez mond valamit? Greetings. What do you need? I'd like to ask something about this. Sure. See you later. Ez nem kell most. Mehetünk tovább.
Most azt kéne megnéznem, hogy hol érdemes átmenni, de szerintem itt lent, ugye? Talán. DLC küldi, ez a kúnós, ezt majd folytatjuk később. Ride out on the second mission. Na, nézzük csak, bejöttem ugye erre. Elvileg lejöttünk erre. Követnem kell az utat jobbra, és akkor elvileg ott vagyunk. Várjatok, most lejöttem a folyó mellé, az hogy? Jaj. Na. Megjöttem. Az még jobb. Hello, Kopi. Oké. Azok ott trógerek, figyeld. Na nézzük meg ezt a buzogányos cuccot. Ezt kivárjuk. Összetörlek a buzogányommal, szétcsap. Az fejbe lett kólintva rendesen. Gatya! Answer to my prayers just when I wanted to vent my rage on someone. Beletolom az arcodba. Jesus! Jesus! Üssétek, mert elszalad! Ja, haver, mi bajod van? Az. Kapta. Buzogányt fejlesztünk. Jó lesz. Mi ez a fapa is? Common shield, fel se be...
Ja, ez gárd, ehhez nem nyúlok, mert aztán nekem rontanak. Ó, ennél viszont vannak drága értékek, jó van, jó van. Alakul ez. Ó, várjál, már van nála ilyen is, meg ilyen is. Mondjuk úgy, hogy kapták. Közük nem volt semmihez. 500. Még ezt elviszem. 150 alatt nem veszem fel a cuccokat, mert felesleges szerintem. Most azt csinálom újabban. Tetszett nekik ez a mész, úgy láttam. Azt vettem észre. Nem tűnik hatékonynak? Micsoda? Nem tűnik hatékonynak? De hát dehogy nem. Attól függ, hogy milyen ellenfeleid vannak, mert hogyha nincs rostéja a sisakon, akkor viszont hatékony, mert arcon gyűröd. Ezt nézze a játék, figyelembe veszi. Hatékony, azt hidd el. Most fel kell fejlesztem annyira a mész, hogy megkapjam a kombókat, aztán szerintem egykezessel a kombókat könnyebb megcsinálni. Kíváncsi leszek. Nem lesz ez rossz egyébként. Be kéne jönni ide oldalra. Bevágódok erre. És meg is jöttünk, ennyi. Csak valahogy át kellene oda még menni, várjatok. Talán itt. Aha. Hát relatív. I'd like to get my take care. Oké. Na itt akkor kit kéne megtalálni? Find full Sasau Copper, és akkor speak with Ulrich, elmegyünk a B-re. Át kell menni a kocsmába. Átmegyek a kocsmába, srácok. A kocsmába lenni jó. Hát valahol itt kéne lenni elvileg az embernek bent. Bent van az emeleten. Ide-oda egészségedre. Itt van a pali. What did Master Feyfar have to say? Azóta is még a duelünket heveri ki. Tell me more. Master Feyfar found out they need copper sheets for the core of the coins and quicksilver for the the other part. I see.
They have such materials at the monastery. Exactly. That's why I'm interested in the local forges. Yes, that is good. Yesterday, I heard people from the craftsman's yard by the monastery complaining. They said they could not sleep at night because the blacksmith works all the time till dawn. I see. That's certainly worth asking about. Have you heard anything else? You said they use quicksilver. There is a painter who is painting the church in Ujits. I heard him complain also. He said that he went to the monastery for quicksilver and it was all gone. Well, that's something to follow up as well. Thanks. Master Freskóval kell beszélni, a festő, mi az freskó festővel? Most nem azt mondtad, hogy... Várjál, már nem azt mondtad, hogy te éjszaka nem szoktál fenn lenni? Normális vagy? Az kemény. Freskó, itt a freskó mester. What else you, sir? I hear you've had some problems with the supply of quicksilver. Problems? I should say so. For the third time this month they've told me they've none. There's no quicksilver to be had, they said. A quicksilver az milyen ez is? The monastery overseer, or his assistant, more like. Az a higany, ugye? Quicksilver. Nothing. Apparently he doesn't deal in such trifles. Leaves it all to his assistant, the pompous git. Surely such valuable material can't just vanish. Where can it be? Nem tudtál aludni, inszomniás vagy? Ezzel pihenni kell ám Quentin, mert nagyon sokat nyomod, azt láttam. Once they said the goods never arrived, and another time that the wagon carrying it was ambushed. Then it went astray somewhere. And you think they're lying? Jesus, what do I know? Te hogy állsz ezekkel a Nightmare Dungeon-ökkel, azokat kimaxoltad már 100-asra? What do you need quicksilver for? I don't. They do. To mix up the red pigment for me. I'm painting the church in Ujits. 70 valamennyit mentem. Aha. Biblical scenes look without red. Not really. Then be glad you can. A 100-asok annyira nehezek? That's all I need to know for now. Ah. But when you care to buy Mondjuk én pusolni inkább majd csak azért akarom. Mondjad már a szezonosat. Akkor lesz értelme szerintem amúgy. Minek? There's always time for some dice. Let's see what you can do. Take care now. Ja, érthető. Mert nem tudtam eldönteni, hogy druidát vagy barbárt húzzak. Megmondom őszintén. Why, oh why did I ever agree to this? I'll lose my shirt again. One beer. 2, 3, 4, 5, 6. Nem adja ki, az baj. No one ever died from throwing dice, you know. This'll be the one. Milyen kockái vannak ennek, te ezt csaló? Should I, shouldn't I? What's the hold up? No, hey, I daren't. Ale here. 2, oda nézz. Ez így jó is. Most én vagyok a csaló.
Ez bebuktad, haver. Erről van szó, láttam már. VM most kipróbáltam az 5. verziót is. Az melyik? 1, 2, 3, 5, 5, 1. Jó van, ennyi elég, nem megyünk. Ja, fejszésset? Várjál, én azt nyomtam a fejszésset. Gritre, nem rossz. Ez bukta. I shouldn't have pushed it. Kettő, 3, 4, 5, 6. Elvileg ez megvan. 2, 3, 4, 5 és 6. 750 ér. Óha, oda nézzetek meg a végen utolér. Tudja, hogy lever, oda néz. Nem, hát ez... Bolond ez egy csóka. Jó van, oké, szép álmokat. Jó pihenést. De sok kicsi sokra megy, 1900. Ez mi? Jó, 100-at össze kell szednem, az mert csak összejön. Össze, hát ott vagy. Ó, azt a... Micsoda? Mit nyertem? Lovat? Add ide. Na, nyertünk. Find out who in Sasau works with copper. Azt mondja, continue the investigate in the overseer office. Jó. A felvigyázónak az irodájába kéne elmenni és nyomozni tovább. Ez a legszebb ló a világon, nézzétek meg. A palástot is úgy kaptam, a nyereg is szép, meg a fejvédő is. Kocka király. A kocka a stimmel. Kocka vagyok. Négy lábú kóvá, ilyet nem mondjál. Nem esszük meg a lovat. Nem. Ebből te nem eszel, haver. Az én lovam az szent és érthetetlen. Aki más mond, azt fejbe csapom buzogánja. Jó napot kívánok! Overseer hand. I'm honored that you should come to me. Disznópárti vagyok, te mocskos disz. Quicksilver. Do you have any Quicksilver in stock? Szarvas se rossz, ez tény, csak a szarvas nagyon jól kell megcsinálni, mert amúgy ilyen fagyú íze van. Mert tudod, mire célzok, hogyha nincs jól megcsinálva, akkor azt nagyon el tudják rontani. Meg hát attól függ, hogy milyen idős a szarvas. I'm here on behalf of the master fresco painter. He said you sent him away empty-handed 3 times already. Then I don't have any. That sounds almost as if you don't want to sell it to me. It's not that I don't want to, it's that I can't. Na mit mondjunk neki? If you are stealing, you are in deep trouble. Hogyha lopsz, akkor nagyon nagy bajba vagy, ezt tudjuk neki mondani. Why can't you sell it to me? Miért nem tudod elmondani, hogy rákiáltunk? Vagy don't lie to me, ne hazudj te nekem, és ez meg a fenyegetőzés. Arra van a legnagyobb esélyünk egyébként elvileg. I see. You can't because you don't have any. And you don't have any because you're selling it out the back door, eh? Suppose I was. I don't see what business it is of yours. What if I told you I'm the emissary of the Royal Hetman Radzig Kobala, and you've got yourself mixed up with a counterfeiting gang? Counterfeiters? Meaning what? Somewhere around here is a counterfeiter's workshop.
They need the quicksilver to make fake groschen. Jesus. But I didn't De know ő anything nem about tudott róla. counterfeiting. For your sake, I hope that's true. Now tell me what's been going on. I swear, I wouldn't normally do anything like that. Get to the point. Térj már a tárgya. They came for me at noon. Oh. Directly to the office. The overseer was somewhere on his rounds. Some night it was, without a crest, armed. He called himself Sir Jezek, and Sir Jezek, valami lovag jött ide a felvigyázóhoz. Scruffy fellow with a yellow cape. Always whistling he was. They told me they wanted all the quicksilver we ordered for És the ő mondta, monastery. hogy az összes higanyt akarta. I told him that wouldn't be possible. And then what? Did they threaten you? Not at first. They tried to bribe me. Le akarták fizetni, nem volt megfenyegetve először. Mikor visszautasítottak, akkor megfenyegették. Na, akkor most kiderült, fasza. But you get the quicksilver to them. What did they threaten you with? Mivel fenyegettek meg? They said they know people in the monastery. That they'd have me thrown out and beaten for stealing. And you had been stealing? I mean, before then? You know how it is. I work my fingers to the bone and they pay me a pittance. So they knew about you? Yes, they knew my name, everything. How did you hand it over to them? I take it up the hill behind the monastery here. There's a big tree there. A monastor mögötti hegyre vitte a cuccot. Sometimes Rapota is there waiting for me. If not, I leave it there. Van ott van egy kis kápolna. Oké, keressük meg a kápolnát, srácok. Tök jó. Nézzük csak. Check out place where the materials are handed over. Handed over, ugye, ahol cseréltek cuccot. Go and speak with Master Freyar. Beszéljünk a Freyarral, és utána akkor utána a C. Na majd mindjárt megnézem. Várjunk, melyik az opcionális. Jó, először beszéljünk a Freyarral. Először beszélek a Freyarral, utána felmegyünk a hegyekbe. Töpörtyűből is van olyan, ami nagyon jó, meg van olyan, ami nagyon rossz. Mondjuk, ja, általában mindennel így van. Nincs köztes állapot. Hol az ember? Itt van a végén, ha jól látom, ugye? Valahol itt kell lenni az emberemnek. Ez az-e. Greetings. What business have you? You look different, Master. So as to fit in. I don't want it known that I'm in town. Ja, hogy elmaszkírozta magát. Why? I don't want to alarm our prey. Gossip spreads quickly, and if those scoundrels learn we're onto them, they'll flee. That does make sense. So what have you found out so far? I found out where they get their quicksilver from. You were right, it was the monastery. It was the only logical explanation. It changed hands on the hill behind the monastery. Have you been there to have a look around? Not yet. Maybe it would be worth the time. I'll go and see. Okay. Have you found out who's behind it? Someone called Rapota. Not much, but it's a start. At least it's not a common name. Listen, Henry, I had another thought on the way here.
Those counterfeiters have to have a punch die to make the fake coins. Yes, of course. That's sophisticated work. There's a man I know who works at the monastery yard, Master Engraver Jerome of Silesia. You don't suppose that he's... No, not that, God forbid. I know him well. He'd never do anything like that. But he runs an engraving workshop, so he might have heard something. Very well, I'll ask him. But ask with tact. I don't want him getting offended. And I prefer you not to mention me at all. I'll try to think of something. That's all. Jó, ennyi. Szuper. És akkor kaptunk... Valami gravírozósokba is el kell menni, jó? Most ez mi ez? Engedjél már ki. Nézzük csak, hova kell menjek. Itt mi beszélünk az emberrel mindjárt. Várjál, az itt van a birtok szélén. Aha, itt van a birtok szélén. Nem tudok lovat vezetni. Szerintem pont ahhoz kell mennünk. Ennek mi baja van? Gyere már ide. Megnézem, hogy mi baja van a kutyámnak, várjatok. Mainboard. De hogy? 7? De mi lett vele? Valaki bántott a kutyámat, össze-vissza verem. I'm honored that you should come to me. How goes the work, Master? Getting there, getting there. You need something, my boy? Ezt csinált a koronát a izének, a csajnak. Mind dolgozó mester. What are you doing here, anyway? You're in an engraver's shop, my boy. We're engraving, of course. Yeah, but engraving what? And what's it used for? Oh, we engrave wood and stone as well as metal. Here in the monastery, it's mostly about decoration. You've got quite a large workshop, Master. You don't do all the work alone, surely? I'm usually here with my apprentice, Florian. Florian, az a tanítványa. And you'll note that this is not currently the case, and I'm here alone. Which means that either I'm a liar or something out of the ordinary has occurred. I see. I think. So what's happened to Florian? He shares the fate of the pharaohs for today. The 5th scourge of Egypt did smite him, the plague. Or so his message advised me. Jesus Christ, the plague? Do remain calm. I'm quite certain the plague from which Florian is suffering wasn't a judgment from on high. Or if it was a judgment on excessive drinking. I'm told such an ailment can be of truly biblical proportions. Okay. What's he like, your apprentice, Florian? I'm afraid that his exuberant youth has taken its toll. He's been acting strangely of late. I fear he has delusions of persecution. I don't really know what you mean, at all. Recently, for example, he told me that someone was following him. And the very next day he bought a padlock from the blacksmith and locked up his chest. As though I would ever sneak into it. In any case, why the interest? Are you looking for him? Something like that. May I ask why? Azt mondja, we are friends. Jó, mi money? Azt mondja, ez jó I have lesz. a message for him. A message? Who would be interested in that wastrel? Other than his furious and deeply disappointed master, of course. About your question, you'll find him at home. No doubt feverishly dying. He sleeps in the baker's cellar. Ah, thank you.
Oké, azt mondja, Floriannak vannak ellenségei. Does Florian have any enemies? A man such as he certainly owes money at every turn, and the parents of local girls are undoubtedly displeased with his attempts to propagate. However, most recently it was that fury from the baths who accosted him in quite a spectacular Hogy tudod, hogy csókolják sötétbe dolgozni? Én azt nem értem. A woman from the baths? What did she do? The harpy nearly tore all Florian's hair out. I don't frequently feel sorry for my ne'er-do-well apprentice, but on that occasion I made an exception. Do you have any idea why she did it? She was screaming about some girl, some flighty bath-maid, Esther. I would say that Florian had felt the joys of spring and acted accordingly, although one would have thought they'd be used to that sort of thing at the bathhouse. Thank you. I'll leave you to your work. Take care now. Nagyon jó, oké. Kaptunk ide még D-t is, oda nézzetek. Hű gyerekek, itt aztán mindenkivel lehet beszélgetni. Jó, beszélni kell majd a madámmal, meg beszélni kell ezzel a Floriannal, viszont most először szerintem felkúszok ide a hegyre. Adok ennek még kaját, mert valami baja van. Na, elméletileg azt mondták, hogy monostor mögötti hegy, vagy dombon van, az ott van pont velem szembe. De szállították a higanyt elvileg. Azt mondom, hogy akkor most mehet egy mentés, mert egy ideje nem mentettem. Hogyha esetleg nyalóka lesz, akkor be tudjam tölteni. Ez mi volt? Nézzük csak, kellene... meg van vissza mindenem, akkor tökéletes. Nem lehet itt átmenni, he? Bye. Elég masszív itt a bozót. Elméletileg várjatok csak. Jövök fel, de nem is ide kell jönni. Lehet, hogy az a kis domb az ott, amiről beszélnek. Aha, és tényleg ez. Hát csak itt mit kellene találni? Ez baj, itt sötét van, semmit nem fogok látni. Check out the place where the materials are handed over. Hol cseréltek gazdát, ugye a cuccok. Lehet, hogy aludni kéne inkább a fogadóba, azt visszajönni reggel, mert sötét van nagyon.
Innkeeper, nekem jó lesz. Adj el gyorsan nekem egy fekvő helyet. Úgy. Reggel 6-ig mehet is, hogy lássunk is valamit.